Kitty vagyok, és itt van velem, Szandi! és ez lenne az első videónk. Remélem tetszeni fog. És kezdjük! Na. Egyáltalán nincs semmi cuccunk. Jó. Persze van legaljára. Hello. Jó, ügyes vagyok. Bye bye. Na, menjünk. Gyere. Várjál, két kezdő. Legyen valami cuccunk. Oké, mehetünk. Hol vagy? Az vagy. Merre menjünk? Menjünk arra. Akkor arra nem. Akkor merre? Gyere, erre. Erre. Kitty. Jó, megyek. No. Cucc. Menjünk már. Hittem leesek. És meghalolok. Valaki lőjjal. Gyere ide, te cigány. Bám. Új, ennyi Jól el vagyok. kaja. És a nyíl. Nézzük meg, hogy van itt valami. Kell kaja? Nem, van egy csomó. Nekem most nagyon sok van. Nyitogatom az Ide, ajtót. gyerek! Megöltek a csajok. Mondja, Gyere hogy... gyorsan! Ja, hú, most enyém a kaja. Meghalok! Írja a gyerek, megöltek a csajok. Hol? Ne! Ez a Kristóf volt. PLS, Szövi, Pampulja csaj. No. Na menjünk. A szaros cuccok már. Ups. Én jól el vagyok itt magaba. Ups. Bőrsítek. Ez mi? Hú, de ronda vagyok, kécsisek már rajtam. Nem is Hát, kell ez hozzá. nagyon jó beszerző körült volt. Szeretem kécsisakot, és mögöttünk két Egy ember. csomó kaját. Most menjünk máshova. Lepakolom a kaját. Nem. Bele vagyok. Erre menjünk. Menjünk erre. Hol vagy? Gyere. És te? Kitty. Menjünk. Ugrás. Azt hittem leesek. És meghalolok. Segítsek? Mi? Persze. Semmi. Na, hogy lelök el? Miért akarsz velem trédelni? Nem tudom. Valahogy sikerült. Tessék. Kimorgott. Te pukisztál? Persze, épp csak is én voltam. Igen, pontosan, hát be is vallatad. Ott egy gyerek. Gyere már, he. Bakker! Leestem. Ügyes vagy. Itt egy nagy... A videó Oda nem megyünk. Hát, ahogy ide sem, mert tök fölös. És most nem tudom, aha. Hát a gyerek! Arany. Ja, azt te vagy! Jövök! Yolo! Yellow The kecske. yellow motherfucker, yeah. Yellow kecske. Gyere. Elkezdtük Bayernnek. Jaj. Bayer, te Jó, már azt nem... nem videómba magyarázzuk. Jó. Hülye ez a gyerek. Na, szóval. Tűz! Bagos. Imádom a tüzet. Nyami. Gyémánt, hát... Az Kitty, amikor bányáztunk, aztán én Jaj. belelökött engem. Belelökött egy zombi a lávába, aztán Igen, engem egy is csomó gyémántal és egy csomó Nem smaragdot volt is nálunk találtunk, gyémánt. azt hiszem. Nem volt smaragd, se gyémánt. Csak úgy 100x64 vas. Hát, de gyémánt, Semmiség. két gyémánt volt, emlékszel? Kiütöttük a Az nem resztot, az nem volt. Mi? Ez nem az a szeró volt. Na, mindegy. Jaj, viszont arra is vissza fogunk menni, csak új karakterekkel, hogy újra kezdjük életünket. Nem, majdnem leestem. Majdnem beütöttem a fejemet a fába. Palombjába. Yes, ma? Jövök.
jövök már. Úgy nem laggolsz? Nem. Csak egy kicsit bagos néha a kép, de nem baj. Hát, ez nem megérte. Nekem ez a van. Redcraftos. Faithful. Nem. Redcraftos Nekem textőre. Faithful. Ja. A Redcraft az jó. Szerintem Faithful toxic. Pont a Redcrafthoz illik a Mi Redcraft. a szar? Mi van? Ez miért zöld? Mi? Nem tudom. Ez. Nekem is zöld. Akkor nem az én textúrám bagol. Hanem ez tényleg zöld. Itt meg nem zöld. Ez különös. Idé. Jössz ma? Az a kérdés, ha le nem esünk. Egyébként... Megöljük? Nem. Miért? Meg tudjuk ölni. Persze. Üljük már meg. Fokordja van. Hát akkor menjünk már. Menj ma. Honnan szed? Köszönöm. Igen, nem. Azt nem te vagy, hopp. Viszont szerintem kezdő videónak lassan ennyi elég is lesz. Csak Igen. szeretük volna bevezetni, Lesznek! mik is lesznek. És ezzel a gyönyörű Cat Girls eséssel köszönünk el. Sziasztok! Akkor az én esésemmel. Sziasztok!